Sziasztok srácok, én Kingsanyatjuk, és folytassuk a Call of Cthulhu nevezetű játékot. Ez a játék elég átment horrorba, alapból is egy horror game, de nem volt valami túl félelmetes. Nem volt meg az a az a horror, amit mondjuk egy Outlast vagy egy Amnesia képviselne. De szerintem most a második felében jobb lesz. Eddig is tetszik, nagyon tetszik a játék. Hihetetlenül kalandos, még minden. Csak így reménykedem benne, hogy lesz egy picit ijesztőbb. Nem, mint hogyha ez a Shambler nem lenne annyira ijesztő. Na most az előző részben ugye próbálgattam a tőröket megölni, mindegyiket. És most eszembe jutott, hogy volt egy különleges tör. Egy spéci tör, amit még a nyomozáson láttuk. Ez a kis gyökér már 3-szor ölt meg minket. Edward Pierce úgy néz ki, hogy picikét be van szarva, szerencsétlen. De hát nem csinálom, én is belennék fosva, hogy egy ilyen lenne előttem. Folytassuk. Most a videó minőségét sikerült Full HD 60 FPS-re, remélhetőleg beállítanom. Hol van? Ez észrevett? Ezt nem értem, hogy mikor vetsz észre és... Ó, ne! Iszonyat hangos, iszonyat hangos. Nem ez az. Remélem, hogy ez. Baszki. Nem értem, ezt nem értem, hogy hogyan vesz észre? Melyik volt? Ezt a tört kell megkeresnem. Most ez a tör az, amelyik megöli a festményt, állítólag. What the hell was that? És az kérlek szépen abban a szobában van. Nem szabad ránéznünk. Nem szabad ránéznünk. Futunk. Betörjük. Ne! De ezt nem hiszem el, az. What the hell was that? Baszki. Nagyon óvatosak leszünk. Futunk. Megszerezzük a tört, átszúrjuk, mint a kurva élet. Did it hear that? Futunk. Szerezem a tört. I can use this dagger. Gyerünk. A festményhez. Fuss, Edward. Fuss! Melyiket kell, bazd meg akkor?
Melyik kibaszott kurva daggert? What the hell was that? Egyáltalán miért vesz észre minket? Hogyan vesz észre? Oké, én azt értem, hogy van sanity. Értek én mindent. De akkor hova lett? Itt mibe bújhatok bele egyáltalán? Ez lesz az. This dagger looks different. Mik ezek az arcok? Futunk! Hang! Zene! Fuss! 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 Ajánlom, hogy ez legyen. Ez az. Jó, sikerült. Végre! Végre! Ó, srácok, nem tudom elmondani, mennyire örülök ennek. Szar. What's the matter with you? Húha. Jó, srácok, sikerült. Jó. Ó, végre. You sure you won't be needing that hand? You're losing it, detective. At this rate, igen, azt you're látjuk. right. The bottle will get you before I do. You didn't see anything. I saw you within an inch of putting a dagger through your forearm. Did I miss something more interesting? Ő nem látta ezt. The painting was cursed. Az okkult, az miért nem tudom ezt? A kurva anyád. Professional. I was attacked by a creature. I pushed it back, I think. I think so too. Mi ez szar? I ran, screamed, broke a pane of glass. You were in the next room and you didn't hear a thing. If I hadn't heard a thing, I'd still be in the other room. The Hát door ő was hallott blocked. valamit. I got in as soon as I could. I like to look after my goods. You mean me? Don't flatter yourself, sweetheart. I'm talking about the contents of this gallery. And by the way, where do you think you're going with that dagger? It saved my life. It's an extraordinary dagger. You should talk to Algernon Drake. He's an antique dealer here on Darkwater. He'll tell you all about it. From what I saw in the ledgers, it was him who sold it to Sanders. Ez az antik faszi adta el. It's not your style to give me free information like that. Take it as payment for being my canary. A simple trade-off. Now go see your antique seller. I still got things to settle with Irene. Picit furcsák azok az átvezetők, ilyen kicsit ilyen... szarok. De nem akarom. The Nameless Bookstore. Algernon Drake. Most hozzá megyünk. Kurva életre a Chandler. Úristen. Jézusom. Azt hiszem nem... Ez kemény volt.
valaki volt már ott. Nyomozzunk! Where's the bookseller? Nincsen CP pointunk. Nincs. De van 2. Van 4. De ezeket már nem baszhatunk rájuk. 3. Hát jó. Kell erő? Nem kell erő. Inkább az investigation-re. Basszus, nem tudjuk kimaxolni. Nem baj. An old diary. Diary of Passage Diaries. Ez a izéről szól, na mindegy. Nem is kell most nekünk ez. Darkwater. Harry Campbell. Ez Darkwater története. Igen, a másikat használjuk. Mik ezek a laggok? Koponya. Darkwater History. Harry Campbell. Ez a 4. kötet. Hoppá. Ja, olaj. Nincs semmi más? Biztos? Tuti? The Book of Zion is the foundational work behind Helena Blavatsky's Theosophical movement. Its followers place truth on the same footing as a religion. Érdekes. Jó, az a medicént. Would you read the book? Yeah. What does this strange book contain? This book contains unholy knowledge. Ja, aha. Az is Rambler. Azt hiszem, vagy az is az. Szerintem az is az. Ja, ez mind a 2 Rambler. Ja, igen, H.P. Lovecraft eredetileg kitalált egy külön nyelvet, ami ilyen alien nyelv. Ilyen földön kívüli. És most valószínűleg azt olvastuk el. Az a könyv az alapján volt írva valószínű. Érdekes ez a hely. Tetszik. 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 Könyves mocon semmi. What happened here? Mi történt itt? Na, rekonstruáljuk a dolgokat. Let's start over. Kezdjük az elejétől. Where did they blood? Seems like Okay. amateur work. Valaki bejött. To whom does this footprint belong? Ott van egy lábnyom, de nem tudjuk, hogy kihez tartozik. Úgy néz ki, hogy meg volt szúrva, nem tudhatjuk még. Itt nem volt semmi? No sign of struggle. If the burglar smashed this jar, it wasn't intentionally. Was he hurt then? Valószínűleg meg volt szúrva. What sort of thief leaves his tools at the crime? What killed all these animals?
What happened that made the burglar flee before finishing his work? Vajon mi van a széfben? What the? Charles Hawkins? Ez Hawkins. Sarah Hawkins. What sort of power did Sarah Hawkins' painting possess? Valami könyvet rakok be. Mi a szar? Sarah Isten, Hawkins vigyázzunk. helped hide something in this safe. Drake put in a great deal of effort to hide whatever is in here. Everything is linked to the Sarah Hawkins case. Tehát minden a Sarah Hawkins ügyhez kapcsolódik. Valószínűleg nekünk most ki kell nyomoznunk a save kombinációját. Aha. Hát jó. Is everyone on this island taking sleeping pills? Mindenkit szed. What link did he find between Charles Hawkins and an old amulet? 2053. 2053 sold for 2053. The key of life. Semmi. Drake left instructions on how to find the combination of his safe. Oké. Mindjárt olvassuk. A strange amulet. I have a feeling I'd better not touch it. Pedig már megfogtad. Arkham editions. Never heard of him. How many volumes are there in this collection? Another volume by Arkham Editions. Arkham Editions. Never heard of him. Várjál. Mennyi van? How many Egy. volumes are there in this collection? Another volume by Kettő. Arkham Három. Editions. How many volumes Négy. are there in this collection? Another volume Öt. by Arkham Hat. Editions. How many volumes Hét. are there in this collection? Another volume by Nyolc. Arkham Editions. Volt ott 2053 és 8. Ja, az meg olaj. Things are not looking good. Oké. A kind of chalice. Na ez a valami szám. Van egy törés rajta. Jó, most minden infót összegyűjtünk. Cylinders that Drake tried to hide. I should perhaps listen to them. Freud's The Interpretation of Dreams. Aha. It's the work that laid the foundations of psychoanalysis at the beginning of this century. Körülnézünk itt is, mindenhol körülnézünk, srácok. Az összes nyomot összegyűjtjük, utána meg elolvassuk. Call, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
semmi. Clues! Nem. Olvassunk tovább. Open the safe. Elolvassuk most ezt. Hát jó. Chapter 6. Okay, chapter 7, inventory. Hoppa, hoppa, hoppa. That's lying there. That's me. Van itt valahol fonográf? Nincs sehol fonográf. Majd azokat meghallgatjuk. Leírta, hogy hoppá, ez mi? Megint 4 CP elérhető. De nem ezt akartuk. Sanity, mindegy, close. Nincs ezeken valami szám? 10, 32. Wow.
kíváncsi vagyok. A Az kind első of elmélet. chalice. Hány rubint van rajta? Öt. Ja. Oh, ezen van 5. Kíváncsi vagyok erre nagyon. És... Pak. Internet. Ez a könyv. Biztos ez is Cthulhu le van írva. Kurva nagyba az meg az is. Abból is kijön valami szörny? Mondd azt, hogy nem. Szoros rituálé. Jaj, ne, mi a szar. Jó, akkor most minden tudás az agyamba száll. Ajánlom. Ugye? Nem? Mi történt? Ország. Ugye amikor kinyitottuk a szemünket, akkor az elménk egy teljesen másik testben volt. Most ezt írja. Nem állunk le, srácok. Pici sokáig tölt. Ez inkább ilyen nyomozós játék, mint hogy izé lenne. Horror. Legalábbis én úgy veszem észre. Enter the madness. Dr. Colden, this man's condition is deteriorating. Mondjuk Dr. Colden. What says Dr. Fuller? It's his patient, after all. Ott van Fitzroy. He's busy with Captain Fitzroy. Egy He csaja vagy specifically vagy? asked us not to bother him when that's the case. Oh, of course. I'll see what I can do. Mr. Blake, can you hear me? I'm Dr. Colden. We'll take care of you. There's nothing we vagyunk can Colden? do. Mi a I szar? tried talking to him. He's catatonic. Very well. I'll examine him. Megvizsgáljuk. His skin shows abnormal loss of color and seems dried out.
Olyan, mint ki lenne He's szárvadva. totally dehydrated. His fingertips and toes seem to Víz feature kéne a neki. slight ring under the skin. Hmm. Tender at the touch. Slightly sticky. Oké. Fejében mi van? 30-year-old subject. Severe hypothermia. Erythematous papules around the eyes and eardrums. Necrosed palpebral tissue. Lord, this smell. És büdös. Nem csak ez. Severe malnutrition. Swollen abdomen with traces of petechia. Doesn't seem like an edema. Slight protuberances seem to indicate the presence of a foreign body. So, Doctor, an opinion? I'm not sure a I have the véleményünk. necessary knowledge to treat this man. Don't say that. You're our most worthy doctor after Dr. Fuller. A kurva Some anyám, of ez his after symptoms Dr. Fuller. are beyond my comprehension. What did Fritz you olyan, mint find? nem értene egyet a dokival. Van Did valami you examine hasonló. his abdomen? It would seem there's something inside. He hasn't eaten in days. Are you certain it's not an edema? No. Nem. Can't you recognize an edema? Pushing with your finger won't leave a trace. And look at these bumps. It's not like he could be pregnant. Whatever it is, this man has something inside him that shouldn't be there. We should operate on him at once. Dr. Fuller said not to worry, that the edema would go away by itself. You know, I'm not sure Dr. Fuller is telling the truth. Ha! In spite of the muscle contractions, his arms seem limp. Yes. They can't have decalcified, not at this rate. And yet, if there is a bone in this arm, it's softer than that of a newborn baby. Nem What about érdekel his ez minket. It's Look at I'm Ezek mind I baromságok, see és elmondjuk azt, amit Yes, but that- megvizsgáltunk. Ez így almost mutálódik a don't believe- teste. what do you mean? Nem No. tudja, mit akarunk. This poor man is from our world, all right. But his body is undergoing and this transformation Mutálódik. is killing him. Valami, His pont, body és ez a simply mutáció can't megöli cope. magát. Where could he Megöli a have gotten testét. such an infection? Ilyen fuller I baszki. pray that it's not here. Doc- What I'm doing. How Szóval about what you've done? Let us calm down, my dear Marie. I've done to him what I do to all my patients. You're There, nem értünk vele egyet. his Nem látunk még limbs? ilyet. I don't know what experiments you've undertaken. oh, Nem tudjuk, hogy mivel I sense milyen some elkezeli. excitement beneath your indignation. És Could it köcsög. be you wish to join me in my scientific endeavors? You are a brilliant physician, Dr. Fuller, but this man. Fascinating. An animal, you say? Could you be more precise? Cephalopod, perhaps? It's your innocent. For this man, I have to. I will not let you Yes, do no. this. You disappoint. In the meantime, Was that a threat? What did he mean? It was a Megfigyelett warning. minket. Dr. Fuller is this institution's It's Nem érdekel. Stay Don't out of you this. get involved. But Leszarom. There's. Do you wish to? no. Let Takarodj me. And innen. where? I'd. Megmentelek. G. Console Diary. Lose. Hoppá. Darkwater. Oké, Son Webster. Hawkins. Gyerek. Gang Boss. Captain James Fitzroy. Roy Mitchell. Police Officer. Hawkins. Ship Owner. Most ez még mi? Púrfasz. Oké. Chronic insomnia. Like half the island. Milyen cuccot ad be neki? An unknown medicine. Judging by Tudjuk, the mi other ez. ones, it causes heavy side effects. Oké, más, nem tudunk semmi mást. Nem. Hát jó. No, you're pulling my leg. I'm not joking. I saw the schedule. She's alone in the bathroom again. And she still says nothing to that old witch, Donovan. She's a witch, an old hag. Mit csinálsz? I didn't make this up. Elizabeth? You all right? What? Pick
Because, Róla as beszéltek. always, I'm Azt and the mondták, hogy water egy was izé. once again shut off. I had to Miért mész Do you really keresztül need rajta? Mrs. Donovan to open a valve? I can't, and so every time the water gets... Like her. Thank... Szerintem ez unalmas, vissza akarok menni izére. Mindent kinyitunk. Hay fever. What's he doing here? Doctor, Mi a baj? please. My chest. Oh. His perfusion of a semi-physiological solution doesn't seem to work. He's undergoing a ventricular fibrillation. Fibrillár. Az mi az szól? Ja, Nurse? jó. Deborah, Igen. come and help me, please. His potassium level is too high. I'll tend to it right away. Thank you. Oké, most elmagyarázok neki, hogy mi a fasz csináljon. Megyünk itt a boss. The boss. He broke his back in an accident down by the docks. What are you Yes, The the bootleggers. one that hides the Na, smuggling. hoppá. Oh no, no. Everyone in What did... Oké. And Jó, menjünk izé Fuller irodájába. Kitchen. Block. Administration. The answers must be hidden in Fuller's office. Hát jó, akkor menjünk Fullerhez. Finance. Thomas Fuller. Let's hope I can go through the administration office. Akkor az adminisztrációs szobán megyünk keresztül. Semmit sem tudtál játszani? Te mit keresel I have itt? little time for you, Doctor. You'll find out that it's not. Wait a minute. Okay. Where do you think you're going? Meg akarom menni. Dr. Colden. Mrs. Donovan, Nobody goes into Dr. Fuller's office. But rest assured, that won't be necessary. I will tell him, nonetheless. Bassza meg. Hát jó. Kell kis segítség. Everybody says Szasz! she's everything all right, Dr. Colden? Nem, kéne All kis is help. well, Elizabeth. Thank God. Courage, Elizabeth. Thank you, Doctor. Menj. It's temperamental, if I understand correctly. The door to the Bazd meg. boiler room is locked. I have to get the key if I wish to get rid of Donovan. The doses prescribed by Fuller are far too high. We're running out of this medicine. I know, Doctor. We sent. Once again, Can't you? Donovan. We've been waiting to be restocked for weeks. Minden fogy. Minden fogy, baszki. Umo, deliquando la nito. Oké, de hol van a kulcs? Ja, ez, igen, jó. The door to the boiler room is locked. I have to get the key if I wish. Let's hope I can go through the administration office. The operating room is never accessible after an operation. Üdvözlöm! This man, Kulcsért Edward jöttem. Pierce, his file is incomplete. What Edward did Fuller Pierce, do meg- to him? Hoppá, valamit Dr. csinált Fuller. Colden, we need you at once in dormitory B. What is the key to the Would boiler you room? know where the key to the boiler room is? Betty didn't put it back in its place. Well, she took it to lock the door. I'll ask her. Thank The you. key. But if I may say so, Doctor, I think that the problems of our patients are more urgent than the plumbing. Kurva nyáz. What's the What is the situation? problem? Mr. Evans seems to be having trouble. I've done an exam.
And the family I'll never understand why it's so hard to rule. Anyhow, there's understood. Esküszöm, hogy ez kezd as a izgalmas matter, lenni. you should go see. Oké. És azt akarja, hogy menjünk. Nézzük meg. The boiler room key is not in its place. Dr. Fuller always keeps his key with him. Vagy az. Recepció. Dr. Colden. Szóval az. Pang. Oh, oké. Figyelj már, te. Nem ugyanaz, vagy mint te. Te sem ugyanaz vagy. Block mi? Block B. Dr. Colden, here you are at last. Itt vagyok. This patient was again brought up to the psychiatric wing. We've been following the treatment you prescribed, but the dysgeusia persists and he's lost a great deal of weight. We haven't been able to move him. The stress makes him hyperallergic. Sir, I am going to examine you. Do you understand? Inject him with a dose of pentobarbital, intramuscular, so that I can conduct the clinical examination. He bit his lips so much, they're still bleeding. White froth, evidently because of such drooling. His binds left bloody wounds. So, Doctor, what should we do with this patient? You did good work. The tranquilizer is kicked in. Now you can disinfect and bandage his wounds. Thank you, Doctor. And as to his weight loss? I'll prescribe an antifungal treatment for his dysgeusia. In the meantime, feed him intravenously. It'll be done. Vénásan fogjuk etetni. Ki a kulcs? Végre. The key to the boiler room. All I have to do is shut off the water and hope Donovan takes the bait. Ez a gyerek, nem? Mrs. Sanders? Mrs. Sanders. Ja! Why did nobody tell me about her admission? Ez a izé. Akinél volt a Shambler. Block E. Szóval az... Aha. Nem vagyunk I can't formában. shut this with my bare hands. I need a tool. De honnan szerezünk? Storage room. Remek. Pont előttünk volt storage room. Ah! Remek, csak jó be. Erről van szó. I feel guilty about Elizabeth, but I need the diversion. Elizabeth! Takarodj és beszélj Dr. Donovannal. Colden, I was about... I can't. It's not... And yet, courage. Courage. Courage, go. Oh, you stupid bitch. Go. De itt hova a faszomba mész, bazd meg? De mi a fasz csinál? Mrs. Donovan? Oké. I'm busy. Elizabeth, isn't it? Yes, ma'am. At last. The missing files must be hidden here. Hova rejtette? Nem? I should go another way. The Stendhal syndrome. Of course.
This is where Fuller found his diagnosis for Francis Sanders. Semmi más nincs itt. Nézzük már jobban körbe, Pajti. Something is wrong with these masts. It's some sort of puzzle. Mi a szar? I've Oh. unlocked some Oh! patient files. Oh! I was right. Keci, milyen kurva jó vagyok. Conclusions? IQ! 200 IQ! 17. Patient? Sarah Hawkins. De miért Hawkinsról beszélünk? The patient appears to have finally accepted the illusory nature This of finger what he belonged calls to a woman. mythos. Why keep it here? Nem tudom. It goes without saying that these peculiarly Ott egy cipő. Miért volt ott egy cipő? Why is Ethan on medication? Hát, ezt sem tudjuk. Why does Dr. Fuller write psychological reports about Sarah Hawkins? Kurvára kattos volt azért. First, I presumed that her blood was the key. But I found nothing to Itt a cipő. Még mindig nem. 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 Mi a szart ad be neki? The poor souls downstairs are not Fuller's only subjects. Néz ki, hogy Sarah is. Fullernek a James Aha. Hoppácska, hoppácska. I presume that he will try to break into the basement sooner or later. I am prepared. Uha. Figyelj, szerintem már mindent megnéztünk. Hawkins, Fitzroy, and Fuller. What is the connection between these three? Kurvára kattantak. Most a Hawkins jó nagy tudtam, hogy... Of mind to set the morgue in the basement. When all the fuss about the Hawkins incident finally comes to an end, I will dispose of her belongings. In the meantime, they must remain hidden in plain sight. Oké. És? Na végre. Of course. Sarah Hawkins is the connection. És ezt honnan tudjuk? Visszatérünk. Eléggé Colden. Hát úgy néz ki, hogy Colden is kurva I jó must go gyomozó. back to the basement. Oké, de hogyan menjünk vissza? Szerintem biztos vagyok benne, hogy kinyitjuk az ajtót és BUM! Tudom, vissza köcsög. Jó. Go down into the psychiatric wing. Most a pszichiátriára megyünk vissza le. Hogy fut? Milyen aranyos? Azt hiszem, a legutolsó részben itt kezdtük, srácok, ebbe a sarokba bújtam meg. Ez az Fuller. Ah,
now, that's the Marie that I know. Most miről beszélsz? I knew I could count on your scientific curiosity. It's time to show you what Kurva you were so anyád. eager to discover. If you're gonna shoot me, at least have the decency to look me in the eyes. Turn around. Slowly. Viszont Drake. Talk, filthy thief! I swear I'll shoot! Jó, ezt még megoldjuk, srácok. Csak. Take a minute to look around. Everything points to Charles Hawkins. He's dead! No. He was here for a very specific item. Oh, no. Ebből el is rakta? Ez gyors volt. Why was it in the safe? Have you read it? Answer the question. How foolish of you. Jó, ezt kell elolvassuk a Now könyvet. you won't be able to escape his will. Nem leszünk What did it show you? elszökni az akaratától. Mit mutatott? Mondjuk, hogy már She went Colden. into Fuller's office. She was looking for Sarah Hawkins' corpse. Sarah Hawkins, you say? Let's go back to the start, shall we? Whose life did the Necronomicon choose to show you? Dr. Colden. She was at the Riverside Institute. She's in danger. I have to go. Wait. No one knows the occult better than me. You might need my help. Igen, kurvára. All right. All right. I might need you after all. Perfect. Let's meet later at the Hawkins mansion. Megint a Hawkins Now mansionre go. megyünk. Rescue the doctor. Thank you, Drake. Menjünk és mentsük meg az orvost. Azt a mindenit, mi a szarom van. A holló. Ja, azt nem fog. Na jó van, srácok, azt hiszem, ezt a videót én itt hagyom abba. Köszönöm szépen, hogy velem voltatok. Izgalmas folytatása lesz ennek remélhetőleg. Picit bealudt a sztori. Az elején nagyon-nagyon érdekes volt. Én azt hittem, hogy ilyen szörnyűen többször fogunk találkozni. Na mindegy. Majd innen folytatjuk a következő részben. Sziasztok!